ketrecét rángatja a lélek. Kilépni onnan mégsem er. Megelégszik azzal, hogy élek, ez alapjában fél siker. Szeretnék persze jobban élni. Így vannak ezzel mások is. Mindig szebb holnapot remélni, mert a bajokból már sok is. Hogy adjak másnak boldogságot, ha én magam borús vagyok? Ha búsan nézem a világot, s könyvébe könycseppet hagyok. Úgy hittem, lesz még szebb az élet, úgy hittem, lesz még gazdagabb. De ahogy napokat cserélek, velük az álmom elszalad. Másoknak írni felelősség, magamnak írni meg minek. Dicsérettel lelkem fürösszék, de mégse kelljek senkinek. Talán nincs is beleszólásom, rég mások írják sorsomat. És minden sorral sírom a társam, fa vagyok, s fejsze hasogat. Nincsen ágam, érte nyúljon, elvegyem gyilkos fegyverét. Hagyom, hogy lombon földre hújjon, s véget érjen a pusztalét. Elvágtak élő gyökeremtől, nincsen múltam, nem lesz jövőm. Üres szívem fáj egyre ettől, s a mában sincs már örömöm. Mivé lett annyi kedves álom? Porrá foszlottak vágyaim. A helyes utat sem találom. Semmim sincs, nemhogy valamim. Kivéreztették életkedvem. A hangulat a sírba visz. S jönnek utánam megszeppenten pokolra szállva mások is. De nem lehet, hogy ezért jöttünk, hogy csak elmúljunk csendesen. Kik ítélkezhetnek fölöttünk? Kell, hogy Isten rend legyen. Ha pedig az valóra válna, én nem lógatnám orromat. Futnék vígan a nagyvilágba, s nem várnám búsan holtomat. Én régen már a napra várok, hogy küldjön remény sugarat, hogy újra írjuk a világot, mert nem jó az, ha így marad. Hát kell, hogy napot varázsoljak, s vele éltető tiszta fényt, mert újra szépen kell, hogy szóljak, így visszaadva a reményt.